Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit egy újabb Eternal Darkness részben, ahol nagy nehezen rájöttem, hogyan kell tovább menni az ötös pályára, nem fogjátok elhinni, mennyit próbálkoztam vele. Ezt azt hittem, hogy a 4-es után next levelet kell nyomni, és akkor hátra tovább visz, és hátra fölnyitja úgy, hogy tudhassak majd onnét az ötöstől indulni, hát nem sikerült. Úgyhogy ezt megpróbáltam a 8-as kivinni, hát azzal fel tudtam nyitni a többi pályát, és azzal sem sikerült, megpróbáltam a challenge-eket, azzal sem ment. Most viszont arra jöttem rá, hogy amikor a 4-es pályát megcsináltam, rányomtam a next levelre, akkor ide dobott be. Tehát ez az új pálya, tehát ez a level 5. Már a 8-as nem így volt, azt most nem fogom megmondani, valamikor odaérek. Tehát ez a jó tipp mindenkinek, hogy aki ezzel játszik, kipróbálja és nem tudja hogyan kell ezt csinálni, hogyan kell fölnyitni, akkor az nyugodtan a 4-estől next levelt kell nyomni, és akkor végig be fog dobni. Tehát az 5-6-7-ig next levelt kell nyomni, mert különben nem fog fölnyírni, és nem tudunk belépni. Jó, most így följünk a level 5-ben. Alakítsuk ki a taktikánkat, én elkezdtem ezt gondolkodni. Mivel két oldalra fognak jönni innét és innét, errefele. És ebben van itt egy csomó pont. Tehát itt összetalálkoznak. Én arra gondoltam, hogy ide teszek egy archert. Talán ide teszek egy... Most vagy ide, vagy ide. Nem tudom, itt teszek egy barakkot, itt meg teszek egy lightningot. Az archer ugye nagyobb a ható távolsága, messzebbre tud lőni. A barak meg jó erős, úgyhogy szerintem ez a 3-as csoport a jövő. Szerintem a többiek szerintem mind barakot fog tenni, mert azok úgyis erős. Vagy talán ide egy archert még ide. Talán esetleg ide ebbe a sarokba. A többiek szerintem barakot teszek, mert a másik kettő meg ágyú lesz. Úgyhogy megint bombálni fogom őket. Azokat szerintem ilyen középre fogom csinálni, úgyhogy nézzük meg. És megpróbálok megint a következőig eljutni. Tehát ezt megcsinálom, a level 5-öt meg a level 6-ot. Csak kezdjünk, nem tudom hány vévet kell, még nem írja. Ó, 8-at kell kibírni. Na, ez jó hosszú lesz akkor. Nem baj. Azaz, olyan a villámcsapás. Ó, karaktermet nem vittem oda. Áááá. Gyorsan, szedd őket. Tehát szükség van segítségre itt. Hú, ez kemény volt. Jó, menjünk tovább. Már ne is húzzuk szerintem az időt. Nyomassuk tovább, mert most... Nem kell sokat itt várakozni. Úgyis csak a pénzre kell hajtani, a coinra, és akkor fejleszteni. Jó, ez a szedjük őket, szedjük. Lightning is jó, csak az a baj, még nagyon drága, az nem tudom még úgy könnyen fejleszteni. De nem kell aggódni. Majd az is idővel. Gyorsan még egy archer fejlesztés, és akkor ki is van maxozva. Azaz, Hát az azt szerintem megszédült. Belecsapott a villám, az megszédült így. Jó, menjünk tovább. Mindjárt végezzük ki. De gyors vagy ott. De jó, hogy a villámcsapás kicsit lelassítja őket. Előnyünk van. Azaz. Maradnak a harmadik. Éppen nem lesz probléma szerintem. Nem baj, hagyja ilyenek. Elintézem. A harcosom is fejlődik legalább. Mik ezek majd manók? Menjünk csak most estom. Ja. Na, már felén túl is vagyok. Hát, nagyon jól megy ez nekem. Jó, menjünk tovább. Tehát azért ne kell képítkezni a hátulra, mert amúgy is maxon vannak. Bevédem magam, mert még majd baj lenne. Igen. Archerfejlesztés mehet. Megvan a következő archerfejlesztés. Jó, hát ezek nem mennek sehova. Ugyan intézem őket. Ez a része zavar engem, hogy ez ilyen, ez lassabban tűnik el. Már mondjuk látszik, ezek hosszabb útról jönnek be, tehát mindegy. A következő hullám.
Igen. Na jönnek már gyorsak is. Hát gyögyenek. Gyerünk, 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 gyerünk. Szedjük őket. Ajajajajajajaj. Jó, kell nekem kenőn. Ajajaj. De nagyon elmenekülnek. Ujjjjj, bajban lesz ez szerintem nagyon. Lehet, hogy ezt át kell tennem ide. Valahogyan... ide. Ez azért nagyon nem lesz jó. Vagy... megelőzni a problémát. Áttenni ide. És akkor az ott lövi. Ez itt lövi, és akkor itt nagyobb esély van. Mert a következő 300-ért. Jó, fejlesztés. Imádkozzunk, hogy túlmegyünk. Gyerünk. Gyerünk. Jaj, ez a felszám kéne. Ó, mi volt az hang? Ez a csat hang, ez nem tudom mi volt. Erősek vagyunk. Nem is jó helyre lő, nem is értem. Hát, ha ide nyomom neki, hogy ide célozzam, akkor másokat is beállítom, most már normális, mert így középre. Na, mehet. Hát ez lőtt szét a ház oldalát. Most hogyan lő? Mindig nem oda, ahova kéne. Jó, hagyjuk. Jövő csak a hetedik hullám. Úristen, még ott még egy van. Annyi coinom, nem tudom fel mit csinálni. A fejlesztőben már nem tudok úgyse. Az a lőjétek ki... Ója. Ója. Mi ez? Watch out for these fool beasts. The leech will do anything in their path to keep you frozen in fear. Ezt tud fagyasztani? This enemy can make your tower start to freeze over and slow them down. Ha, hogyne lenne tervem? Hát kiágyúzom őket, hát most... most mi csináljuk vele? Ezek is jó gyorsak. 30 HP-juk van, de azért 450-en sem futnak, jó van. Ja, meg a hírom nem nincs hatással rá, úgyhogy... meg a Magic Tower, ami segíthet. Hát de basszus, hogy... én nem fogok így ilyenkor átrendezkedni, az biztos. Nem baj, az ágyú ott van. Ott az ágyú. Ott a cannon. Megy, fogom, és kilövöm. Itt lenne ez probléma, nem az én utoljára. Na, na. Nincs még fogyaszt. Azt a k... azt a rohadt valakit eltalált. Valaki tényleg eltalált az ágyú. Üdöljétek ki. Azaz. Ott van az utolsó. Victory! Great job! És ez még csak a level 5 volt, még egy hátra van, level 6. Valaki látta azt a fagyasztós valamit? Én nem.
Tehát azt láttam volna, fagyasztott volna, vagy lelassította volna a távőrjeimet. Hát nem. Next level. Itt a hatos. Ne, ezek itt is középre jönnek? Vagy három oldalról? Fene se tudja. Nem tudom, nekem az utat, hogy itt van egy halálfeje, meg onnan szoktak jönni. De ide is kell távol, szerintem három irányból jönnek. Na, ez szép lesz, úgy érzem. Nos, kicsit alakítsuk ki a taktikát. Én szerintem kijövök ide középre. Igen, így akkor kijönni középre. Igen, a mozgás az mindig kicsit gyatra. Így. Én szerintem ebben a négy sorba, így, meg talán ebben a kettőbe, szerintem oda mindenképpen barakkot kéne tennem. Ebben a kettőben szerintem Archer fogok tenni, mert szerintem az, hogy korrekt lenne. Csak mivel mindenhonnan itt fognak jönni, mindenhol most egyet fogok tenni. Ide is, ide is. Ide még egyet, csak azért is, és akkor ide egy Archer. Vagy inkább megpróbálom úgy megcsinálni, hogy telepakolom. Így. Ide még egy Archer. És akkor most nézzük meg, hogy hogyan fog ez menni. Ó, 9 hullám. Kilenc hullám, az durva. Maga a magicet kéne tennem. Lehet, hogy ide hátra teszek inkább, mert hátra az kell. Ja, szerintem magic tower-t ezt fogok tenni. Ugye tudok tenni. Ja, lightning, az van. Jó, lightningot akkor ide kettőbe fogok tenni, és akkor ide még hátulra két barakkot. Biztos, ami biztos. Akkor két ágyút. Hát azt fogom is, hogy fogom beállítani. Szerintem azt ide fogom állítani, azt pedig talán ide. Nem tudom. Jaj, viszont itt a koponya egy jelzi. Nem vettem észre. Meg akkor itt is van egy ilyen koponya. Ja, tényleg. Oké. Jó, csak nem vettem észre. Jó, menjünk a következő. Jó, álcsőfejlesztés. Barakfejlesztés. Barak. Gyerünk. Lehet a fejlesztés. Oh yeah. Ott még egy álcső. Megyek, jó vagyunk. Jó, következő. Nem kell megállni. Ezt darálni kell. Jó. Még egy fejlesztés. Hát, hogy felváltva kéne mindegyik két oldalatot csak egyszerre fejlődni. Ő nagyon adja. Jó, ide jönnek. Nagyon jönnek. Vagy csak jöttek. De miért gyengébb ez a fele? Ez a fele miért gyengébb, amikor ugyanúgy néz ki, mint ez? Nem értem. Na mindegy, következő hullám. Gyertek! Tök hányan vagytok, lezúzlak titeket. Gyerünk! Oké, most jöhetnek a lightningok. Kicsit lassítsuk őket. Azal. Jön a villámcsapás. Na, csak 210, akkor mehet is. Jöhet a következő. Hűha. Lehet, hogy mégse barakot kell tennem oda, hanem árcsöröket. Mivel az a taktika? Úristen! Hatalmas a hangzavar! Szélre vannak szedve. Azt a mindenségét. A villámcsapás mindenhol. Azaz.
Jó, következő hullám. Mert az ágyukat nem fogom elfejteni. Csak ezzel befejeztek mindent. Az a biztos. Ágyukat ide fogom céloztatni, mert... Mert valami rálátnak. Azaz. Új, új, nagyon jönnek. Nagyon jönnek. Azaz, ennél a vágyú megvan már. Ennyi. A kardokat el lehet tenni nyugodtan. Nincsen veszély már, de most már van. Jaj, de jönnek. Megint. Gyerünk utolsó, azaz. Most minden be van felszállt, csak végig kell nézni. Úgy jó, hogy átsöketettem oda hátulra. Hát ezeknek annyi. Ez az. Szedjük őket, gyertünk. Annyi koinom van már megint. De tényleg hiszen vannak kérdő skilljeim. Hiszen vannak skilljeim, hiszen itt lehet. Vagy mik ezek? Ja, skill inkább. Egy trappeket is lehet rakosgatni. El is feltettem, hogy vannak ilyen csapták. Ez még olcsók is. Hát végig csapdázom az egészet, tehát még el is felejtettem, hogy lehet ilyet. Minden sorba teszek egyet. Valahol meg lassítanom kéne őket, hogy azért, hogy ne szökjenek meg. A slow trappet az ahova ide teszem. Az mi ragasztó? Rátenni a már egyikre? Nem lehet rátenni, de kár. Jó, oda is teszek egyet. Akkor talán ide is teszek egyet. De mondjuk miért ilyen fűrészelési hangok vannak, amikor teszek ilyen ragasztót, hiszen... Jó, megpróbáljuk így. Kipróbáljuk most. Nem tudom. Nekem nem tűnik, hogy lassul. Az az olyan csilingelés a fülembe olyan jó érzés. Úgy csilingelnek. Az alapjai pakkodok. Hogy nem lett? Bam. Ja, ennyi volt. Hát ez... Én többre számítottam ettől. Ó, na most lesz valami új boss. Úristen, mi ez a nagy állat? Ez egy gyurma. Be prepared for this round. This is the hardest enemy there is. Mr. Bovel Beast is not a monster to take lightly. Nem tudom most, hogy el... Vagy lightly. Hoppa, bocsánat, csak hülyén van írva. Furcsa betűkombó. Betű típus, especially since he has his little helpers with him. His health is a major 500, but he is very slow with a speed of 135. Jó, nem nagy big állat ez, de nagyon lassú. Hát majd rászorom a tűzgolyókat, aztán talán az jó lesz neki. Hát jó. Eltűntek a csapdák. Hogy? Hogy? Hogy tűntek el a csapdák? Hiszen direkt kiraktam őket. Vagy ez csak egy darabig tart? Azt nem mondta.
Jó, most teleépítem. Most teleépítem, bocsánat, de most el fog menni az idő. De hát mindent a csapatért. Meg a túlélésért. Ide is teszek egyet. Jó, akkor lassító csapdákat. Vagy mi nem tetted le lassító csapdát? Amikor... Nem ezt... Nem engedi oda tenni. Mindig nem ezt kell nekem, de nagyon köszönöm. Jó. Egy. Ide is teszek egyet, csak azért, hogy minél belassuljanak. Oda is. Most ne védek, hogy telerakom. Azt mondja, így. Jó, adja ilyenek. Ja, ezek már most jönnek. Újjúj. Ezek nagyon erősek. Oké, kifeküdt. Gyorsan, jössük szét. Ennyi? Ennyi volt az utolsó? A boss fight? Ennyi? Hogy ezt a három nagy darab állatot le kell győzni? Hát én azt hittem kicsit többen fognak jönni. Hát ezeket úgy lenyomtam. Nem van belőlük semmi. Hát, belegondolva, hogy majd húsütés, hát majd jó lesz. De mondjuk zombi hús nem ennék. Fúj. Mindegy. Level select. Látjátok, most itt voltam az 5-ös, 6-os megvolt, 7-es. Ám igen, most itt most azzal lesz a gázba, hogy megint meg kell csinálnom a 4-estől. Tehát a 4-estől megint neki kell állnom. 4-estől 5-ös, 6-os megint végig kell nyomnom, és majd a 7-es, 8-as. Úgy fogok jönni. Hát mindegy. Megszenvedem ezt most, a challenge-eket azt meg fogom majd csinálni. De majd csak a 7-es, 8-as után. Hát úgy lesz. Jó, meg majd élek, hiszen van. Van skillem is. Jó, Lightning, a Hero-t az föl boostolom, nagyon kell, meg a Cannon-t. Égyni. Hát a Goldmine. Hát én nem tudom. Én nekem nagyon nem volt szükségem rá, úgyhogy... Úgyhogy nekem ez nem kellett. Jaj, de jó volt ez. Jó kis Eternal Darkness. Jó volt, nekem tetszett. Csak kivétel az, hogy amikor újra kell kezdem megint. Nem akarom újra kezdeni. Most megint nyomhatom a 4-estől a 7-esig. Mindegy. Minél előbb megvan, annál jobb szerintem. Jó, hát akkor ennyi lett volna az Eternal Darkness rész. Remélem mindenkinek tetszett, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!